Halihó, sziasztok! Üdv a gyárban, ez itt a Freak Factory. Ma megnézzük, hogy lehet elkészíteni egy sellőfül protézist, ugyanis a sminkemnél, amit láttatok a bemutatóban, az volt egy kis sellőfülem, és azt fogom nektek most megmutatni, hogy készítettem el. Szóval rajzolj a neked megfelelő formájú kis fület. Én most egy kicsit hegyesebbet fogok rajzolni. Tök mindegy, hogy mekkora, igazából hozzámérheted folyamatosan a fülethez, és akkor könnyebben kiadja a formát, hogy neked mi fog jól állni. Utána vagdosd ki szépen, óvatosan ne vágd meg a mancsod. Ezután vágjunk le egy fóliát. Én jobban szerettem volna celofánt használni, mert az sokkal jobban feszül, a fólia meg gyűrűdik. De most egyelőre ez megteszi. Kell nekünk még papírzsebkendő, folyékony latex, egy bármely tároló eszköz, amiben kiöntöd majd a folyékony latexet, fölpiszkáló, vagy ecset, attól függ, mit akarsz feláldozni. Hajtsd ketté a papírzsebkendőt, és vágd körbe úgy, hogy a pöttyözött része ne legyen benne, mert az nagyon rossz textúrát fog neki adni. Ezután önts el kék és folyékony latexet, nem kell túl sok. Majd szépen kend be vele a papírzsebkendőt cafatodat, és sodord meg. Tehetsz még rá egy kis extrát, hogy jobban összetapadjon, és csinálj belőle pici hurkákat. Nem muszáj tökéletesnek lenni, mert utána még vagdoshatod úgy, ahogy neked jobb. Én azért megpróbálom minél pontosabban összenyonyorgatni őket. Utána kend be az alapot is, majd illeszd rá, úgyhogy kövesse a formáját a megrajzolt fülednek. Akárhányra dőlje lehet, ez a te kreativitásodra van bízva. Ha elméretezted, levágod. Ennyike. Utána töltsd ki a maradék részét folyékony latexsel. A fölpiszkálóval egyengesd el, hogy ne legyenek benne bubik. Utána tedd el száradni. Hajszárítóval is száríthatod, bár én ezt annyira nem szeretem, én radiátoron szoktam. Nyáron szívás. Amikor megszáradt, ellenőrizd, hogy nem túl vékony. Ha megfelelő a vastagsága, tehát nem fog elszakadni, úgy érzed, akkor hintőporral fel tudod kaparni. A hintőpor azért kell, hogy amikor felhúzod, feltéped óvatosan, akkor ne tapadjon össze, és ne tapadjon a kezedre sem. Nem egy bonyolult dolog egyébként lehúzni, van, aki márványlapra szokta őket kitenni, csak nekem egyszerűbb így, mert könnyebben rá tudom tenni a radiátorra száradni. A száradási idő nagyjából fél óra egyébként, attól függ, hogy milyen vastagságú a latex. Erre a darabra, amit itt látsz, nem ártott volna még egy réteg. Nekem ez egy kicsit vékonynak tűnik, de azért használható lesz. Akrélfestéket fogok használni, és zsír alapú testfestéket, valamint szemhéjpúdereket, valamint vizet, hogy tisztítsam néha az ecseteket. Használhatnánk ilyen kis vízalapú dolgokat, vízalapú testfestéket, mint amit a sminkhez használok, de az azért nem jó, mert a folyékony latexet nem fogja meg, tehát olyan, mint hogyha olajra akarnál vízalapúval festeni, nem fog menni. Akrélfestékkel, feketével szépen átmegyek a kis bordákon, hogy mélységet adjunk neki és kiemeljük. Nem kell, hogy tökéletes legyen először, majd utána úgyis korrigálod, de ahogy neked jobb. Utána elkezdem árnyékolni a belső részektől feketével. Ez a te ízlésedre múlik, hogy mennyire akarod feketére a végét, utána egy kicsit elmaszatolom fölpiszkálóval. Most megmutatom, hogy nem fog rajta a vízalapú festék. Ne is próbálkozz. Zsíralapút fogok most használni. Óvatosan csináld, ugyanis a zsíralapú festékek egy kicsit ragadósak, nehogy elszakítsd a füledet. Utána sötét fajta szemhéjpúderrel végigmegyek rajta, hogy ne tapadjon annyira. Gyakorlatilag fixálom a
zsír alapú festéket rajta. És egy kis világossal világosítom, tehát highlightolom. Ugyanez minden egyes kis hajlatban. Itt már azért figyelhetsz, hogy kicsit pontosabb legyen, elég nehéz bemászni a résekbe a zsír alapúval, de azért próbáljuk meg minél jobban. És tadá! Utána, hogyha látsz még fehér kis foltokat, amik kimaradtak, akkor nyugodtan kezd beszínezni őket. Ez már csak pepecs munka. Hogyha szeretnéd és úgy érzed, akkor még tudsz rajta árnyékolni, mondjuk a széleit egy kicsit feketére, hogy minél élethűbb hatása legyen. Gyakorlatilag bármilyen szint alkalmazhatsz, ami neked megtetszik. A lényeg, hogy fogjon a folyékony latexre. Én úgy láttam, hogy az akrill festék a legjobb erre a dologra. A zsír alapú festékkel az a baj, hogy lejöhet, egy idő után lekopik. Kész! Így készül ez a kis dolog. Ha van bármi kérdésetek, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben, várjuk őket szeretettel. Valamint, hogyha tetszett a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, és ne felejtsetek el feliratkozni.